Totalcar erőmérő következő autója, ez a Volvo S80-as 2007-ből, de nem ezért különleges, hanem azért, mert a nagyon ritka V8-as modellek közé tartozik. Ugye ebben egy olyan 4400 köbcentis V8-as motor volt, amit a Volvo a Yamaha-val terveztetett meg, de nem csak, hogy ott tervezték meg, hanem Japánban is gyártják ezt a motort. Ez egy kicsit magyarázatra szorul, sokan szokták mondani, hogy Yamaha motor van benne. Ez részben igaz, mert tényleg a Yamaha csinálta, de a Yamahának van egy olyan részlege, ahol külsősöktől, bárkitől megbízásokat fogad el, és motor tervez. Ugye ez az autó még abból a korszakból származik, amikor a Volvót a Ford tulajdonolta. Valójában a Ford megadta azokat a paramétereket, amire szükség volt ehhez a motorhoz, egyáltalán, hogy beférjen, mert azért a V8-as motor az nem kicsi, és keresztben van elhelyezve az órában, és szintúgy az S80-as sem kicsi, de azért egy V8-as motort keresztbe berakni úgy, hogy még egy automata váltó mellé férjen, és szerelhető is legyen, tehát ne a kesztyűtartóból kelljen kiszedni a hátsó hengersor gyertyáit, az azért nem annyira egyszerű. Úgyhogy a Volvo megadta a Yamahának, hogy egy 60 fokos hengerszögű V-motort kell tervezni, nagyjából megadta a paramétereket, a Yamaha pedig megcsinálta ezt a motort. Fórumokon meg mindenhol gyakran mennek ezek a viták, hogy ez egy hajómotor, mert hogy van egy olyan Yamaha hajómotor, ami furat löket aránya ugyanilyen, ez igaz, de ezeknek a motoroknak nem igazán van köze egymáshoz. Az, hogy a furat löket arányt megtartják, az ugye ők is adott dolgokkal terveznek, amit már egyszer kiszámoltak, megcsinálták a forgattyús mechanizmust, azon különösebben nem kell változtatni, nyilván felhasználták, de egy az egybe ez a motor nem található meg semmelyik hajóban, ahogy fordítva se nem hajómotort tettek bele. Na mindegy, a 4400 köbcenti nem kérdez, ahogy szokták mondani, és 440 Nm nyomatékának is kell lenni, mellesleg 315 lóerő, kíváncsiak vagyunk rá, hogy meg lesz-e itt a mérőpadon ez a 315 lóerő. Igazából ezt kerestem, engem gyerekkorom óta kifejezetten érdekeltek az autók, meg az autózás, és igazából mindenféle jármű. És nyilván, amikor megjelent a modell, akkor nem lett volna erre anyagi lehetőségem, hogy megengedjek egy ilyet magamnak. De az elmúlt 5-6 évben, amikor már nem okozott volna gondot a fenntartásra, akkor elkezdtem nézelődni, és egy 5 év és körülbelül 20 autó megnézése után eljutottam ehhez, ami szerencsére olyan állapotban volt műszakilag, ahogy gondoltam, és azóta is elégedetten használom. Ismertem már a típust, meg ültem ilyenben, tehát tudtam, hogy mire számítsak. Plusz kipróbáltam körülbelül 10 másik autót, amiket elmentünk megnézni, amik bizalomgerjesztőbbek voltak, aztán próbakör során mindig kiderült ez az. Ez pedig sokkal jobb volt azoknál, úgyhogy onnantól kezdve már nem is nagyon volt kérdés. És most, hogy használod, beváltotta a reményeket? De abszolút, még jobban tetszik, mint amire számítottam. Típust ismerem már régóta, és akármelyikben ültem, mindegyik egy kicsit zajosabb ennél, tehát ez csöndesebb, jobban rugózik. Nyilván ez az állítható futóműnek is köszönhető, amit azért elsősorban komfortüzemmódban használok, de minden téren sokkal kellemesebb, mint bármelyik S80-as, amivel ültem eddig. És mit gondolsz a teljesítményről? Hány lóerő lesz a 315? Szerintem jól áll az autó. Tehát úgy érzem, hogy nagyjából tudja azokat a menetdinamikai adatokat, amiket a gyár megadott. Ha most tippelnem kéne, mondjuk a 306-308 szerintem körül. Oké. Én mondok egy 300-at pessimista módon, aztán most majd meglátjuk. Jó. Európai értékeket produkált, gondolok itt arra, hogy elforgott 6000 fölé is a V8-as, egyébként pedig a 315 lóerő helyett a gyári adat szerint 306 lett a mért adat. Ami érdekes, hogy onnantól kezdve, hogy rendesen összezár a váltó, már ilyen 400 Nm körüli nyomatékokról beszélünk, tehát azért a 4,4 literes lökettérfogat nem hazudik. Én azt gondolom, hogy szép értékeket produkált. Mit mond a tulajdonos? Elégedett? Vagy a V8-assal? Abszolút elégedett vagyok, a számok, hát körülbelül erre is számítottam, és hát a hangja az pedig fenomenális volt, szóval az nekem mindenképpen
csodálatos élmény volt. Igen, az volt érdekes, hogy itt ezen a tartományban itt 4000 és 5000 között kicsit olyan mélyült a hangja a motornak, és szépen szólt. Igen, de az úgy ki is látszik, tehát hogy tényleg olyan 3600-700-tól érezhetően megerősödik, és onnantól nagyon szép hangja van. Meg itt 4005-től egész a leszabályzásig 300 lóerő környékén van végig a görbe, úgyhogy biztos jól is megy. Köszönjük szépen, hogy elhoztad. A Totalcar erőmérő következő autója ez az E30-as 1984-ből, tehát még a facelift előtti, és 320i, a 6 hengeres 2 literes motorral. Kíváncsiak vagyunk, hogy ez a 6 hengeres 2 literes motor tudja-e a gyári adatokat, mert ha a 25-össel hasonlítjuk össze, akkor mindig olyan kicsit olyan gyengének tűnik. Most ki fog derülni. Maradjatok velünk, nézzétek, még sok érdekes autó jön.